Jellemlik ideászét! Gyere! Én vagyok a 600. Jellemlik ideászét! Jellemlik ideászét! Retrofem! Jellemlik ideászét! Szokák énekeltek, mivel nem szokták szólni. Baton, nem, mint Kozlovszki, bazd. Kozlovszki! Ez sértésor, ez sértésor. Vegyünk már valami szarval! Tefi, ilyen lassít lesz. Vágnál le erővel, bazd meg! Ilyen lassít Táncolsz szépen, feg, májjel, puta, kezd be a baltak, ezért most vágnál lefelé az ujjamat így. Tesó, jó, hogy igen, akkor meg jó. És de pályát, tovább, amíg le nem vágja, bazd meg. Pidaraska, suka, ty gandon, ja tvoj žopo jebanje, gruzi. O, здорово, сука, как делаешь? Как делаешь? Как делаешь? Так мы с тобой, когда выросли, такие были, как пачка спичек, ёбаные, бро. Такие вы были маленькие. Эй, Монта. Я слышал, ты зарплату получил. Ты что, пиво не поставишь? Да ёбаный, бро, я с твоим отцом бухал, нахуй. Такой его охуенный штрих. Помнишь, я тебе в кисе, блядь, крышу ставил? Ты такой пацан. Поставь, есть за 50? Кеша тут. Maldicske. Mamma nem? Ты в моей, наверное, фасом. Ja, az vagy az remélti, mert a faszom van. Már nem kell oda. Ez a szarba kerül, bocs, meg. Honnan is? Давай! Давай! Nem mered, hogy mi? Nem vagy filmben? Nem mered, vagy mi az, hogy az uram? Когда были маленькими, ты помнишь? Жопу возьми. Не уважаешь меня, бозно? Так дай мне в очко, давай. Хуй эсо, ты что эсо? Megesett a szemüveget. Hol lehetett Bent a sírba. Ez az őszapkás. Te már meg. Már valamit már felbaszolódunk. Hol a kurva kibaszott pohárba? Mosattam fel. Szia, megvan Szia. Hol? Jelentsétek össze az egészet, bazdmeg, mert kiszélem a pacsokba a genyót. Hol a poharakban? Azt is már elégettétek? Nem.